Jaggernek beállítok egy VV-t. És nagyon reménykedek benne, hogy nem őt fogja bedobni. Szét fogunk szopatni mindenkit, bíz bennem. Aha. Muntó supportál. True damage IQ. Amúgy ez jó skin. Nézd a Heimendingert, nézd a Heimendingert. Ő tudja mi a jó, ő tudja mi a jó. Nem, 15-es szintű fúj, legalább a mi csapatunkban van. Azt már szeretem. Mr. Ez Fizz olyan tesó, nyomorult. mint egy 200 kilós szekrény magadra húznál. Halál. Nem éri meg, nem éri meg. De nézd az autóba, hogy nyomtik. Nagyon agyhalott az MF. Az a baj, már annyira agyhalott, hogy néha jó lesz, én úgy érzem. Ajjaj! És elnyomtam fölöslegesen a hülyet, tesó. Ezt hogy csináltam, tesó? Hát tesó, úgy Szar csináltad. vagyok. Engedj vissza. Hétre Firambó. Hoppá. És behúzott megint a nyomorult kétszer. Adjál neki! Volt egy kutya a tanyán, és úgy hívták, hogy... Nick, kurva. De Baj van. miért, Lóri? Öld már meg, De hogy a... öld már meg. Így-e? Adjál neki, hopp! Baj van! Meghaltam. Hogy lehetek ilyen büdös szar? Mundó nekem is. Mi? Azt írta be a szett. Mundó nekem is. Normális vagy ember? Térjél már magadhoz. Mert azt hallottam, hogy volt egy kutya a tanyán, úgy hívták, hogy szett. Úr, inkább gyere meg, inkább gyere. Ajaj, itt a jungle! Emelöm meg. Emelöm meg, mert olyan supportom. Nem tudom, mit csinál, geci. Az mi volt? Az mi volt? Húzom anyádba. Legjobb support vagy. Hát figyelj, menekülésben amúgy tényleg a legjobb vagyok, tesó, tehát... Ja, azt nem a nevedre írt a tesó. Hogy fáj a pillanat. Ja? Legyen neki cserez. Beírjam neki egy kussolyába. A szett, fel is írtam, hogy kussolyába. Megkaptam, értem. Itt van az MF. Tudom, hogy itt vannak, Lóri, hát itt vagyok pedig szem. Mi? Basz! Éj, ezt nem kellett volna, öreg! Nem, és elé megy a buzitres, és nem bírtam megölni. Nagyon szép! Ultimate neki, gatya? Meghalsz? Nagyon szép, papa. Adjál neki, geci! Hopp. Kapom. Hú, geci, ez baj. Nem hiszem el. Öld meg! Nagyon szép. Szia, öreg! Ennyi volt a szórakozás, kis köcsög. Vigyázz! Ne. Bocsi, bocs. Nem megyek üzletelni, mindjárt jövök. Megyek. Hát nem ér ellenem semmit ez a buzi master így. Ki lett szopatva, haza is ment. Menjek is inkább jobban. Kérsz Hoppá, healt, de kérsz healt, bekaptam. kapsz healt. Fejelgetem egy Kapogatja. kicsit a tornyot, papa. Testnek nem az ő napja. Kurvára nem az ő napja, gici. Júj, uff. Apa, majdnem belelestem. Öreg, húzogatunk, öreg! Húzogatunk, öreg! Jó? Az meg, ez baj. Na ez nagy baj. Ajjajjaj. Meghalt Ezt nem hiszem el. Óránt, mert Kussoljál már. szó. Kussoljál már. Szó.
Csapó vagy. Olyan hangod van, geci. Haha, mi van, nem tudsz behúzni, öreg? Haha! Jó. Jó, úgyis van. Semmi baj, papa. Menj onnan, menj onnan. Nyugi, nyugi. Jó, adjál neki, adjál neki. De miért Azaz. tudsz flashelni, te büdös cigány? Mit jössz kis buzi? Mit jössz kis buzi? Júj, júj. Veressed nekik? Bazd meg. Jó, az Lóri, nagyon ez jó volt. baj. Lóri, ez kurva nagy baj. Semmit. Na? Hoppá. És technikai. Semmi baj. Itt az emet. Bazd meg, itt mi? A trash meghalt. Isten, bazd meg. De miért nem baszta a toronyt ez? Hogy még a... Jó. Ez az papa. Figyelj, ott egy W, ott egy E betű, ott egy ulti. Mondom egy ulti. Mondom, dögöljé meg, igen. Ott egy Q. Azt ott nem kapta be, de figyelj most. Most egyébként, most befogja egyébként. Figyelj, hopp. Kurva anyádat. Hopp, hopp. Aj, a misfortune gets megölt. Hát ez mi? Ó, Penav more! Ah, itt van, itt van, itt van. Getsz! Jó? Te mi a szarom vagy? Mara, takarodjál már innen. Nem baj, meneküljél, vagy nem tudom. Meneküljék. Köztesó, rajtam a fél team. Hopp. Ne? Meghaltam. Nagyon erős. Gyűlöm ezt a csempet, kicsit. Meg azt is, hogy Mundóval szupportálsz amúgy, de arról ne beszéljünk. Nem már, hát Istenem! Arról meg se szólalok egy szót sem. Azt így már, hogy valahogy csináljam már vele. Azaz. Hopp. Na jó, ingáljon meg titeket, de komolyan, more! Hogy azt a flash-el is kibebaszott. Mi? Nagy a baj. Jön a set, jön a set. Aj, de ez így nem jó. Hát papa, most vagy soha, more, most vagy soha. Ez egy pár másodperc volt. Be fog ütni a Heimerdinger, de hogy adjuk föl. Ne, feladjuk. Meghaltunk. Óriási. A Heimerdinger papa behozta, órá. Jaj, de szeretem!